Hé, Martin, én tudom, hogy rengeteg a gondja odabent, de nekem is van éppen elég, és szerintem tudna segíteni. Először is egy csomó macska letanyázott a házam mellé, egyszerűen nem tudok velük mit kezdeni. Aztán meg ott van a szemetes kocsi, ami folyton ott parkol. Szóval, ha megtiltaná ott a parkolást, érti, magának ez nem kerül semmibe. Drágám, ide jönnél egy percre? Jó, megyek. Nem lehetne halkabb? Igen, persze, meg vagyok. Ide figyelj, ha a gyerekek miatt izgulsz, akkor... Nem, de... Végül is csak a parton játszanak. Persze, hagyd őket. Jó hideg a víz. Már régóta figyelem magát, főnök. Maga soha nem megy bele a vízbe, ugye? Ez sötét rágalom, Harry. Főnök, úgy látom, hogy egy kicsit ideges vagy. Lazíts egy kicsit. Na, ez az. Hol a papucsom? Ez itt egy szép hóember, hóember, hóember. Tippet! Nem értem, hol lesz? Tippet! Gyere ki a vízből! Oda nézzek! Gyerünk gyorsan kifelé!